Japánban van egy város, ahol az utcán sétálva simán ellopják a kajádat. Nem az emberek, a szarvasok. Van egy másik, ahol az emberek mosolyogva hajolnak meg, majd 2 utcával arrébb ordít a neon, a zene és az élet. És van egy hely, ahol minden tökéletesen csendesnek tűnik, de minden mozdulatnak jelentése van. Nara, Oszaka, Kyoto. 3 teljesen külön világ egy országon belül. Nézzük meg, hogy fér meg ez a 3 város egymás mellett Japánban. Ide Narába, leparkoltunk egy parkolóházba, szóval most már feljöttünk a parkolóházból, és a kijáratnál egy ember áll, minden nagyon biztonságos. Igaz, hogy alig van forgalom, de ő segít neked kikanyarodni. Nem is kellett már messzire menni, és már találkoztunk is szarvasokkal. Itt legelésznek az épületek között, az út között, amerre a szem ellát, tényleg. Nagyon cukik amúgy. Menjünk át a vérszarvasokhoz, akik kergetnek a szarvaskekszér oda a másik oldalra. Ott a parkban lehet venni szarvaskekszet, és lehet őket etetni, és van egy különleges módja annak, hogy hogy kell nekik odaadni. Veszünk szarvaskekszet, csak nem tudom még, hogy mennyit. Vegyünk 2 csomaggal, nem? Jó. Felváltuk egy 1000-es. Tessék meghajolni, meghajolni. Na, nézzük nekem mi jön. A vérszarvas. Na, Látod? na most te, tessék, ne csak így, rendesen. De meghajol csak gyorsan. Tessék. Mész el innen? Meghajolt, meghajolt. De ne... Tessék meghajolni előbb. De rád mérges vagyok, mert megeszed a kabátomat. Na. Szóval ez a város híres a szabadon élő szarvasokról. A japán mitológia szerint a szarvasok az Isten hírnökei, és ezért védett állatoknak számítanak. És ahogy láthattátok, előtte ugye megvettük a kekszet, és úgy kell nekik odaadni, hogy előtte meghajolnak, így vannak megtanítva, hogy meghajlás után megkapják a kis kekszüket. Jó napot kívánok! Hello! Jó napot! Jó van, kislányom, vagy kisfiam. Ott vannak a kisiskolások, ők is jöttek megnézni a szarvasokat, és milyen jó itt Japánban is, hogy egyenruhát viselnek. Elmentek. Nincs kaja, nincs szarvas. Szóval mindenképpen én is meg akartam kóstolni, megint jön a vérszarvas. Hogy mi van ebben? Ilyen magvak vannak megsütve amúgy. Szóval tök természetes. Nekem se lesz tőle semmi bajom. Közben valaki észrevette, hogy az ő kajáját eszem. Tessék meghajolni. Meghajolni. Oké. Jön ez a koszos. Hú, de hogy megijedt, láttad? Itt ő itt a falka vezér. Ő itt a... ő itt a főszarvas. Nézd meg! Nem támad, normálisan, kulturáltan viselkedik, ahogy egy japán szarvashoz illik. Szárnyalás. Nem hajlás. Úgy van, na tessék, csak meg sikerült megnyalni a szájat. Nem, látom, hogy támadóan jössz. Te meg mit csinálsz itt? A helyi legenda szerint Takemi Kazuki egy fehér szarvason érkezett Narába, hogy megvédje a várost. Emiatt a szarvasokat az istenek hírnökeinek tekintették, és szent állatokká váltak itt a városban. Évszázadokon keresztül szigorúan védték őket, és a szarvasok bántalmazása halálbüntetéssel is járhatott egészen a 17. századig. És mivel a szarvasokat az istenek küldötteinek tartják, különleges tisztelettel bánnak velük,
A Kasuga-Taisa szentély közelsége miatt Narában a szarvasok szabadon mozoghatnak, és ez a vallási tisztelet a mai napig fent maradt, ezért vannak ők itt. Most pedig elmegyünk a szentélyhez, jó? Megnézzük a szentélyt. Jó, te is jössz? Szia! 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 Nézd, a zebrán mennek át. Aha. És megálltak nekik az autók, szóval tök jó. Természetesen itt mindenki nagyon szereti a szarvasokat, nagyon örülnek, hogy itt vannak, rengeteg látogatót vonz, amúgy csak maga ez az egész, de ezen kívül nagyon sok szép épület található itt, ami a japán építészetben nagyon híres, és ez említésre méltó. Szóval, ha eljössz Narába, akkor nem csak amiatt jössz, hogy szarvasozzál, hanem megnézed azokat a dolgokat, amik gyönyörűek itt. És most is megyünk egy szentélyhez. Ezek ilyen tipikus japán épületek. Nézd, hogy hajolgat. Adjál neki, nagyon szeretné, hogy adjál neki. Nem biztos magában, hogy jól csinálja-e, mert nem kapja meg. Na, jön a vérszarvas, észrevette, hogy nálad van. És milyen nagyszerű ez, hogy itt vagyunk most Narában. Nem is vágytunk most még így rögtön nagyvárosba, Tokió után, márpedig Oszaka környékén van amúgy a szállásunk, tehát oda is fogunk majd menni, illetve Kiotóba. És nagyon tetszik nekünk az, hogy ide most eljöttünk, és ilyen erdőben, ilyen természet közel, egy parkban sétálunk, itt vannak a szarvasok, itt is fekszik egy a táblatövébe, és sétálunk a szentély fele fel, körülbelül félúton járunk. Amúgy, hogyha itt jártok, akkor babakocsival is, vagy hogyha idősebbek vagytok, akkor is fel lehet nyugodtan sétálni, még annak ellenére is, hogy körülbelül 1,3 km onnan a parkolótól, ahol leparkoltunk, és teljesen nyugodtan el lehet itt egy ilyen jó nagy ösvényen, jó széles ösvényen sétálni, egyáltalán nem megterhelő, úgyhogy nekünk nagyon tetszik ez itt, és most akkor menjünk tovább az ösvényen, és a másik oldalon fogunk majd visszajönni a park másik felén. Felértünk már majdnem a szentélyhez, van itt egy kis teaház, ez is nagyon hangulatos, tradicionális teaház, és itt mögötte pedig van egy botanikus kert. Most már nem vagyunk messze, és nézd, le van zárva minden bolt ilyen kis kerítéssel, hogy ne menjenek be, mert ő már szeretne bemenni, valószínű felzabálná az egész üzletet. A szarvasok Narában különleges kulturális és vallási szimbólumok is, mint azt így a szobrot is láthatjátok, ennek is hatalmas nagy jelentősége van, úgy, mint a Tori kapunak itt a szentély irányába is. A szentély előtti szarvas emlékezteti a látogatókat a szarvasok vallási jelentőségére, szimbolizálja a helyi spirituális kapcsolatát is az istenekkel. Ez a szobor a valóságos szarvasok iránti tisztelet jeleként is szolgál, akik szabadon élnek a Nara Parkban, és akiket gyakran a látogatók etetnek. A Tori, azaz a japán kapu, a sintoista szentélyek előtt található szimbolikus bejárat, amely elválasztja a szent helyet a hétköznapi világtól. A Kasuga-Taisa szentély előtt álló Tori kapu azt jelzi, hogy a látogatók szent területre lépnek, ahol tiszteletet és alázatot kell mutatni. Ezek a kőoszlopok itt régen lámpásként szolgáltak, beletettek egy gyertyát, és akkor itt világítottak végig a szentély felé, illetve szimbolikus jelentése is van a buddhista vallásban, a megvilágosodást és az isteni fényt jelképezi. Ezek az írások pedig általában az adományozó családok neveit viselik. Most pedig felértünk a szentélyhez. Ezt a szentélyt a Fujiwara klán alapította a 8. században, és körülbelül 3000 lámpás veszi körül, amiket évente 2-szer a Lampionos fesztiválon meg szoktak gyújtani, és gondolhatjátok, hogy milyen varázslatos hangulat van akkor itt. És hogyha megnézzük, akkor a vörös és a fehér színek jellemzik, amik a tisztaságot szimbolizálják. És ebben az ősi erdőben, ami körülveszi, már évszázadok óta nem vágtak ki fát, mivel ugye szentként van tisztelve, akár csak a szarvasok. Érdekesség még, hogy a
szentélyt korábban 20 évente újjáépítették, ami szintén a megtisztulást és a megújulást jelképezi, és ezt a szokást a 19. század végén megszüntették, azonban ma is nagy figyelmet fordítanak az épületnek a megőrzésére, és hogy eredeti állapotában maradjon fenn. Nara az egyik legrégebbi városa Japánnak, és ide is értünk a Todai-ji templomhoz, ami a leghíresebb buddhista templom, és most jelenleg itt állunk az előkapujánál, ahogy ide a templomnak, a buddhista templomnak a területére belépünk, mert nagyon esik az eső. És azért is a legfontosabb és az egyik legismertebb itt Narában, mert itt található az egyik legnagyobb buddha bronzszobor, ami körülbelül 15 méter magas. Ez a Todai-ji templom itt, vagy szentély, buddhista szentély, amit láthattok. Ez a 8. században épült, és az egyik legnagyobb fa szentély itt Japánban. Fővárosi templomnak is szokták nevezni, méghozzá azért, mert a 8. század körül, amikor épült, akkor Japánnak a fővárosa Nara volt. Természetesen ez is az UNESCO világörökség része. A 15 méter magas Buddha szoborhoz 437 tonna bronzot és aranyozást használtak fel, hogy megalkossák ezt a gyönyörű szobrot. Megyünk vissza most már az autóhoz. Körülbelül 3,5 órát voltunk itt, és ennyi idő alatt azért, amit szerettünk volna, meg is tudtuk nézni. És nagyon-nagyon tetszett nekünk ez a város. Eddig ez a kedvencünk, de már kíváncsian várjuk az elkövetkezendőket. Most pedig megyünk vissza a kocsihoz, és megpróbálunk valami bevásárlóközpontba is még bemenni. Megint elég korán sötétedik, már 5 óra múlt egy kicsivel, úgyhogy igyekszünk most már vissza. De mielőtt elmegyünk bevásárolni, kinéztünk egy igazi japán helyet, tonkacut szeretnénk ma enni. Itt nincs angol menü, minden japánul van kiírva, úgyhogy ez biztos, hogy nagyon jó lesz. Ezzel fogadtak, úgyhogy leültettek minket, és rögtön ezt kaptuk, és itt vannak ezek a nedves törlőkendők, amivel mindig mindenhol fogadnak minket. Welcome drink, ez egy ilyen kávés ital. Oh. Arigato. Arigato. Ugye a tonkacuról azt kell, hogy tudjatok, hogy ez egy szeletre vágott sertéshús, amit káposztával, rizssel és mizólevessel szoktak tálalni. Most mondta még a felszolgáló hölgy, aki felvette a rendelést, annyira nem beszél angolul, úgyhogy van nekik egy ilyen kártya, amit így mutogatnak, amiken képek vannak, és akkor kommunikáltunk egymással. És mondta, hogy ott van én szerintem az alma ecet lesz, amit onnan a központi asztalról kell elhozni, nem is én arra gondolok, hogy az az. Mutatta nekünk megint a papírt, és azt mondta, hogy mindent ingyen, vagyis hát a köretet újra töltik, hogyha elfogyott, tehát a rizst, meg a káposztát, és a mizólevest is, úgyhogy fantasztikus, és nem is drága. És van egy úgynevezett tonkatsu szósz, ami a húshoz jár, nagyon finom, ez is, paradicsom, alma, meg különböző fűszerek vannak benne, és tökéletesen passzol, a hús is nagyon finom, szaftos, úgyhogy mi el leszünk ezzel. Én pedig a mizólevest kortyolgatom, ez is annyira jól esik, és annyira finom. Nagyon finom volt a kaja, és amikor kijöttünk, kikísértek minket az ajtóig, mondott valamit japánul, gondolom azt, hogy köszönjük, hogy eljöttetek, vagy valami ilyesmit, és akkor így nagyon meghajolt, és hát mi teljesen el vagyunk ájulva. Nagyon tetszik.
Megérkeztünk ide Oszakába, és találtunk egy jó parkolóhelyet, ami közel van ahhoz a negyedhez, ahol tele lehet zabálnia magát az embernek. Úgyhogy innen most egyenesen oda megyünk. Szóval én már elég éhes vagyok, úgyhogy remélem a Merci kinézett egy helyet. Mit néztél ki? Kijelöltem itt a térképen, az egyik az kijebb esik. Szóval a lényeg az, hogy okonomiyakit fogunk enni, ha esetleg nem tudjátok, hogy mi az, akkor nézzétek tovább a videót és megtudjátok. Hát hiába azért vannak itt nagyon jó kaják, itt is csak egy sima rámenező, és úristen, annyira finom illatok vannak. De mi okonomiyakit fogunk enni. Most egy ilyen kis szűk utcán megyünk végig a belvárosba, és itt fogjuk megnézni a kirakatokat, meg az üzleteket, hogy itt mik vannak. Tök jó. És most a Dotonbori negyedbe értünk, ami Oszaka szórakozó negyede igazából, ami tele van éttermekkel és bárokkal, meg mindenféle neon reklámmal. Ugye a Merci említette nektek, hogy mennyi bár és étterem van itt, hát nem hiába. Született is egy mondás, hogy cuidaure, azaz addig zabálj, ameddig csak bírsz, amíg degeszre nem eszed magad, hiszen az oszakai városlakók azok nagyon szenvedélyesek az ételek iránt, ezért is jött létre ez a mondás, és azt mondják, hogy kóstolj meg mindenféle fajta ételt, amit ők elkészítenek, és nem lesz panaszra okod, hiszen nagyon sok finom étel van itt Oszakában. Ez mondhatni a japán Lyon, hiszen ez egy ilyen gurmé paradicsom, annyi fajta féle étel van itt, ilyen például, amit mi is meg fogunk kóstolni. Szóval ilyen például az okonomiyaki, amit közelebbről is meg fogom nektek mutatni, hiszen ma ezt terveztünk vacsorázni, aztán van a takoyaki, ami ilyen tésztaétel, polippal vannak ezek a kis golyócskák megtöltve, aztán van a kushikatsu, ezek ilyen nyásra húzott zöldségek, húsok, halak, és panírozva sütik ki. Aztán van az ikayaki, ami egy grillezett tintahal, és különféle szószokkal szolgálják fel. Aztán van a kitsune odun, az egy ilyen leves tészta, tésztaétel, de levesben szolgálják fel ezt a vastag tésztát, és tofuval szokták még felszolgálni. Aztán van még a horumonyaki, ami grillezett belsőségeket jelent, marha vagy sertés belsőséget, különféle fűszerekkel szokták ízesíteni, és úgy megsütik. Megpróbáltuk nektek összeszedni azokat az oszakai különleges ételeket, amikre a helyiek büszkék, és talán itt a legérdemesebb ezeket megkóstolni, mert vannak olyan fogások, amiket nem is tudsz máshol, csak itt Oszakában. Itt van egy river walk-szerű valami, végig lehet sétálni a folyóparton, és akár hajókázni is lehet. És még van egy hatalmas, nagy óriás kerék is, ahonnan az egész várost be lehet látni. Itt csinálják az utcán a kajákat, ez is annyira jól néz ki, nézzétek, itt vannak ezek a nyásra húzott húsik, meg zöldségek. Megveszed, megkapod, itt megeszed a bódé mellett, és haladsz a dolgodra tovább. És akkor ez pedig itt a takoyaki, amit mondtunk nektek, hogy ilyen polippal töltött kis tésztagolyócskák, ez is annyira jól néz ki. 8 darabot lehet vásárolni az utcai árustól a 600 yenért. Itt meg ilyen cukros gyümölcsöket osztanak, ez is annyira jó, és úristen, olyan finom illatok vannak az utcán. Ez az étterem itt mögöttem, ahol ez a mozgórák van, a Kanidoraku, egy nagyon híres oszakai étteremlánc. Ez volt az első étterme, ami 1960-ban nyílt meg, és azóta is az egyik leghíresebb itt a városban. Különböző rákfogásokat kínálnak fel, sütve, főve, sushiként, szóval mindenfélét. És milyen jól megcsinálták, hogy külön mozgatja a lábait, meg a szemeit, nem hiába fotózkodnak vele az emberek.
Hatalmas nagy a nyüzsgés itt a folyóparton, rengeteg ember van, különböző illatok terjengenek a levegőben, mert rengeteg utcajárus van itt is, és azon kívül, hogy innen indulnak a hajók a kilátó úgynevezett óriáskerék alól, és nem csak azért várnak itt az emberek, hanem egyszerűen csak bámészkodnak, esznek jobbnál jobb kajákat itt, és be lehet ülni ezekbe a kabinokba, és akkor körbe lehet menni. Nyilván nem ez a legmagasabb kilátója a városnak, de a belvárosra innen is tökéletesen rá lehet látni. Azért ezt nézzétek meg, hogy itt vagyunk a belvárosban, és hogy hömpölyögnek az emberek. Nyilván nem olyan kellemes és kényelmes, de még így se lökjék föl az embert, hogyha mondjuk megáll, mert illedelmesek. És ez itt, amit mögöttem láthattok, az a futó ember, az a Glico-Man, az érdekességeit Oszakában a dotonbori városrésznek, hiszen az oszakaiak nagyon büszkék rá, bárhol, hogyha a Glico-Man-t meghallják Japán szerte, akkor az oszakai dotonbori városrész hangulata jut a japánoknak az eszébe. Azért is annyira különleges ez, mert ez egy édességgyártó vállalatnak a jelképe. Egy futó, aki átszakítja éppen a győzelmi szalagot, egy olyan pozíciót vesz fel. Több jelentése is van ennek a futó embernek, energiát, egészséget szimbolizál ez a futó, amilyen termékei ennek a vállalatnak vannak. 1935-ben került fel először ide a dotonbori folyópartra egy ilyen Glico-Man plakát, ami azóta több változtatáson is átesett. A cég legismertebb terméke a Poki pálcikás édesség, ami világszerte ismert. És ugye nem csak a Glico-Man köthető Oszakához, hanem a világszerte ugyancsak ismert Asahi sör. És most pedig végre megyünk okonomiyakit enni. Már nagyon várom, hogy látjátok, most se jöttek nekem, csak éppen hogy. Szóval végre megyünk okonomiyakit enni, már nagyon várom, hiszen rohadt éhes vagyok. Ezek a finom illatok pedig még inkább meghozták rá az étvágyomat. ...90 percet kell legalább várni. Én addig éhen halok. Na ezért volt több étterem is felírva. Akkor keressük meg a másikat. Körülbelül 300 méterre van innen ettől az étteremtől, és akkor ott szerencsét próbálunk, bár nem túl bizalomgerjesztő, hiszen eddig egy csomó étteremnél, ahova be lehet ülni, nézzétek meg, ilyen hatalmas nagy sorok vannak, de szerencsét próbálunk. Itt vagyunk egy ilyen random téren. Remélem, hogy most már végre lesz kaja, és nem egy kilométeres sorba kell majd beállnunk. Van C-tervünk is, az biztos. C, D, E, F, G. Jézusom, ennyi terv? Készült a kicsike. Feljöttünk ennek a hatalmas nagy bevásárlóközpontnak a 8. emeletére, és van még tovább is, ha jól tudom, 9 emeletes. És akkor itt ezen az úton csak éttermek vannak. Gyertek, keressük meg a miénket. Nézzétek meg, hogy ez is milyen hangulatos. Van itt egy ilyen kis függöny, és akkor itt kell várni, hogyha azt akarjuk, hogy leültessenek minket, de mi még megyünk tovább, hiszen hát jó, annyit nem várunk itt. Menjünk, keressük meg akkor a mi helyünket. És akkor itt a mi helyünk, hála Istennek nem áll senki se sorba. Gyertek, kérdezzük meg, hogy van-e 2 főre még egy sarkuk. Szóval ez a okonomiyaki tulajdonképpen egy japán palacsinta káposztával. Lehet kérni marhahússal, sertéssel, sajttal, vagy pedig összemixelve, bárhogy elkészítik igazából, ahogy szeretnéd. És a végén, amikor kész van, leöntik okonomiyaki szósszal, majd majonézzel, és tesznek rá algát. Ez nagyon jól néz ki. És kitették ide elénk erre a melegen tartóra, hogy ne hűljön ki, amíg megesszük az ételt. Szoktak még rátenni bonito halpelyhet, ez egy ilyen nagyon vékonyra szeletelt japán ételízesítő, ugye a bonito halból van, meg van füstölve, és azt szokták rátenni. Sajnos most itt ezen a helyen nincsen, de remélem, hogy majd azt is meg fogjuk tudni kóstolni. Ez nagyon forró lesz szerintem. De megkóstolom, nem bírom kivárni. Ugye itt van benne a káposzta.
Ez leírhatatlan. Ugye én egy mixet kértem, ebben van sertéshús, rák és polip is. Nagyon finom. És marhahús is, igen. Mindenképp meg szerettem volna kóstolni így az egészben. Még mindig marha nagy a tömeg, de hát erre kell mennünk vissza az autóhoz. Itt is van egy rák. Ugye ez egy étteremlánc, tehát mi már ettünk rákot egy előző részben. És az is nagyon finom volt. Nem hiszem, hogy annál ez jobb lenne, hiszen mi a halpiacon ettünk. Előkészítettem a pénzt, megkóstoljuk ezt a polipos golyót, de csak egy darabot, hogy mégis milyen az íze, és hogy el tudjuk nektek mondani. Thank you. Szóval meg is van a kis kajánk. Erre tettek ezt a füstölt halat, amit említettem nektek, úgyhogy meg tudjuk ezt is kóstolni. Hú, egyszerűen nézzétek meg, így széttomlik ez a kis golyócska, amiben a polip van benne. Megpróbálom szépen megkóstolni. Szerintem nagyon finom. Van mellette újhagyma és fermentált zöldségek. És szerintem hagyma. Nagyon jó. Szerintem nagyon finom. Ezt tudod, hogy mi? Hülyeséget mondtam. Ez gyömbér. Fermentált gyömbér valamiben, ecetbe vagy valamiben bele van áztatva. Nagyon extra, úristen. És itt van a harmadik rákos étterem, amit a mai nap folyamán látunk. Nekem tetszenek ezek a figurák, nem tudom te hogy vagy vele, de mutatós ott fent az a rák. Aha, nekem is nagyon tetszik, és nagyon jó dizájn van itt az utcán is. Itt már egy kicsivel kisebb, hála Istennek a tömeg, de még mindig van. De erre a szeme ellát mindenfelé neonfények, vagy csak simán lámpák, tehát az a lényeg, hogy világítson. igen. Jó a hangulat egyébként, nekem nagyon tetszik ez a hangulat, főleg ezek a lógó lampionok, meg vannak világítva, ugye a wagyu marha nem maradhat el, és akkor már sétálunk visszafele a kocsihoz, még egy nyársat fogok vadászni, amit megígértem, és a játékgépek sem maradhatnak amúgy el. Szóval hiába vagyunk Oszakában és nem Tokióban, ugyanaz az ország, ugyanaz a szenvedély. Szálljon be! Hát a jelekből ítélve nem vagyok benne biztos, hogy ez a kijárat, de majd most kiderül. Semmi nincs kiírva angolul, csak japánul, úgyhogy ha szerencsére bíztuk magunkat, most elvileg szerintem ez itt már a kijárat lesz. Folytatjuk ma a városnézést Oszakában, ma még 3 dolgot fogunk itt megnézni. Először is eljöttünk egy kastélyhoz, Oszakának az egyik legszebb látványosságához. Leparkoltunk hozzá közel, itt kicsit drágább a parkolás, de legalább közel van. Azt vettük észre, hogy amerre eddig jártunk, rengeteg uszkár van az országban, illetve Shiba természetesen, ugye az a tradicionális japán kutya. És nagyon sokan pelenkában sétáltatják a kutyát, mert ez olyan fura volt, mert sétált a kutya ott a zöld felületen, és akkor megállt, fölemelte a lábát, de ugye pelenka volt rajta, ő szerencsétlen azt hiszi, hogy megjelöli a területet, közben meg nem. Come running back to me, I'll be waiting on you, please believe that I'm always gonna love you, that there's nothing you could do to make me turn away from you, and I know it's hard to see, in a world that's going crazy. Ez a gyönyörű épület
Az oszakai kastély egy szép tó veszi körül, lehet rajta csónakázni, és az eredeti a 16. században készült el. Hogy akkoriban a legerősebb erődítmény legyen, és egyes kövek több tonnát is nyomnak. Amúgy ide be lehet menni, és fel lehet menni a legfelső emeletre, naplementekor a legszebb nyilván, csak az a probléma, hogy ugye rengetegen vannak, és egy nagy sort kell kivárni. Többször leégett és lerombolták az évszázadok során, meg több csatát is átélt ez az épület. Amit most látunk, az egy modern rekonstrukció, amit 1931-ben állítottak helyre, és valamilyen szinten tükrözi az eredeti dizájnt. Így most a látogatók megnézhetik, hogy milyen lehetett fénykorában. És ez a kastély különösen népszerű tavasszal, ugye a cseresznyefa virágzáskor, el se tudom képzelni, hogy akkor mennyien lehetnek. Már ez az őszi időszak is a falevelek miatt népszerű, de nyilván nem annyira, mint a cseresznyefa virágzás Japánban. És hogyha megnézzük az épületet, akkor a fehér meg az aranyszín dominál. A fehér a tisztaságot jelképezi, az aranyszín pedig a hatalmat és a gazdagságot. És egyben Tojotomi klán büszkeségét, ugye, aki ezt az egészet létrehozta. A kastély tetején pedig két mitológiai lény, az úgynevezett Shashihoko található, amelyek félig hal, félig tigris formájúak, és ezek a lények állítólag tűzvédelmet nyújtanak, és a kastélyban található minden fontos épületben láthatóak. És ezért helyezték el, hogy megvédjék a tűztől az épületet. Ugye a Merci elmondta már, hogy a Tojotomi klán ezt a várkastélyt a 16. században hozta létre azzal a céllal, hogy megerősítse a hatalmát és egyesítse Japánt. Aztán a Tokugawa klán megtámadta őket, folyamatosan támadások sorozatává vált ez a várkastély, és aztán az 1600-as években végleg lerombolták ezt a gyönyörű kastélyt, ezért is kellett újraépíteniük. Ugye a kastély védelmében jelentős szerepet játszottak a szamurájok is a Tojotomi család oldalán, de mivel a Tokugawa klán, Tokugawa család sokkal erősebb volt, ezért a végső ütközetben 1615-ben porig rombolták ezt a gyönyörű kastélyt, de amit aztán újjá kellett, hogy építsenek, hogy mi ezt itt most megcsodálhassuk, hogy hogy is nézhetett ki. És ugye kik is voltak azok a szamurájok? Többször beszéltünk már róla. A japán történelem híres harcos osztályának tagjai több mint 700 éven át egészen a 19. századig meghatározó szerepet játszottak Japán társadalmi, katonai és politikai életében. Ők voltak Japán elit harcosai, akik nem csak a csatamezőn bizonyították az erejüket, hanem a hűség, a tisztelet és az önfegyelem eszméit is képviselték. És a mai napig a szamurájok a japán kultúrához hozzátartoznak. Leghíresebb és legikonikusabb fegyverük a katana, azaz az ívelt kard, amit nagyon ügyesen tudtak használni. És ugye azt tudni kell a szamurájokról, hogy ők nem csak egy sima harcosok voltak, hanem az önfegyelem és a becsület jelképei is, ugyanígy az ívelt kardjuk is erről tett tanúbizonyságot. Ugye sokszor politikai szerepet is vállaltak, illetve földbirtokosok is voltak, és aztán amikor Japánban elkezdődött a 19. században a modernizáció, és nyugati politikai rendszereket és katonai rendszereket kezdtek el itt behozni az országba, Japánba a Meiji korszak alatt, akkor ért véget tulajdonképpen a szamurájoknak a több évszázadon át tartó kasztja, és megszűnt a szamurájság. De a mai napig a japán kultúrához hozzátartozik. Ha egy szamuráj pedig súlyosan megsérült, akkor egy másik szamuráj, egy úgynevezett Kaish Hakunin nevű segítő részlegesen elvágta a nyakát, és így tiszteletteljes halált biztosított, és ezzel megőrizte a szamuráj becsületét, miközben elkerülte a hosszú szenvedését. Hát ez annyira nem lehetett kellemes, de még mindig jobb volt, mint hogy szenvedjen, és ez is a hagyománynak a része. És nézzétek meg, ilyen autókkal járkálnak általában a japánok, ilyen kis picikékkel. Látjátok, hogy ez is milyen kis nyomi, ez a kék. Szűk, hogy jó beférjenek
a helyekre. És ugye arról még nem beszéltünk, hogy Oszaka milyen nagy. Ugye azt tudnotok kell, hogy ez Japán harmadik legnagyobb városa, Tokió és Yokohama után. Hétköznap akár 4 millióan is vannak itt a városban, és annyian dolgoznak itt. Aztán alapból körülbelül 2,5 millió lakossága, de annyira sok cég található meg itt a városban és vonzás körzetében, hogy majdhogy nem megduplázódik a munkanapokon. Mennyivel másabb ilyenkor itt sétálni, sokkal kevesebb az ember, ugye nincsenek meg azok az esti fények, azért kicsit hiányzik nekem innen ebből a városrészből. Szeretnénk felmenni a 9. emeletre, és egy ember irányítja a liftet, olyan sokan vagyunk itt. Szóval minden emeleten megálltunk most, és azért jöttünk fel a 9-re, mert itt van egy Pokémon Center, és mi mindketten, amikor kicsik voltunk, szerettük a Pokémont, meg én például a Dragon Ballt is néztem, és gondoltuk, hogy akkor megnézzük itt ezt a kis üzletet, utána pedig a Pokémon Cafét, de oda elvileg előzetes foglalás szükséges, viszont annak ellenére elmegyünk, hát ha szerencsénk lesz. Tudod, ki volt? Ez. Volt ez a csapat, rakéta csapat, és őnekik volt ez a macskája. De nem tudom én se a nevét egyébként. Nem, nekem nem. Valamennyire rémlik a figura, de hát a Pikachu az megmaradt, meg még egy-kettő, de nem voltam egy őrült fan, de így tök jó ide visszajönni és látni ezeket, hogy itt még mennyire menő dolog még mindig. Szóval most a Chuchen-kaku torony közelében vagyunk, és a Yanyan Yokoho nevű sétáló utca felé fogunk tartani. Átjöttünk egy másik helyre. Egyébként itt, hogyha esetleg valami japán cuccot szeretnétek venni, és ki van írva, hogy tax free, akkor 10%-kal olcsóbban meg tudjátok venni itt. Úgyhogy ez egy jó deal szerintem. És ahhoz, hogy megkapjátok ezt a kedvezményt, csak az útlevél kell, hogy nálatok legyen, és ahova ki van írva a bolthoz, hogy tax free, bementek, mondjátok, hogy akkor így szeretnétek megvenni, és megkapjátok a kedvezményt. Így például mi kifejezetten ilyen Seiko órát, vagy valamiféle japán órát szeretnénk venni, és itt olcsóbbak is alapból, de még hogyha kedvezményt kapunk, akkor úgy még jobb áron van. Itt átmegyünk egy felüljárón. Elég koszos ez a felüljáró, azt azért hozzáteszem. Az az igazság, hogy először most itt Japánban, itt Oszakában látunk szemetet a földön. Eddig sehol nem láttunk. Most, hogyha így megnézzük ezt a tornyot, szerintem úgy néz ki, mint egy irányító torony. Szóval, hogyha őszinték akarunk lenni, akkor szarul néz ki, nem? Ja, este biztos szebb. Ebbe az utcába azért jöttünk el, mert Japánnak az 1950-es évekbeli hangulatát idézi. Nézzük meg, hogy valóban így van ez.
hogy itt is vannak különböző éttermek, például láttunk egy ilyen sushizót, ahol megy körbe a sushi, és akkor le tudod szedni a szalagról. Aztán itt van ez a halas étterem, szerintem ez rohadt jól néz ki, ezzel a csónakkal nagyon jó a dizájnja, és még rengeteg mindent felsorolhatnék, ami itt van. $3002-ért van ilyen hatalmas nagy olajfúró torony hamburger is itt ebben az étteremben. Ebben a városrészben különösen híresek ezek a pálcikára szúrt fogások. Itt például ebben az étteremben is fogja a Kis Buddha őket, ott a másik helyen is. Szóval rengeteg lehetőség van csak egy kis adagot megkóstolni Oszaka ízeiből. Lőjek? Lőjél, ha akarsz. De most komolyan? Gondolkozik, hogy lőjön-e valamit, vagy ne. Csak ki kéne próbálni. Jól célozzál. Hát ilyen nyomorult kekszet sikerült lelőnöm, Jézusom. Amúgy tiszta szar volt, mert ezek ilyen fakockák voltak. Én azt hittem, hogy papírból vannak, és sokkal egyszerűbb lesz lelőni. Szerintem még, hogyha papírból lenne, akkor is nehéz lenne. De nem baj, legalább van egy kekszünk. Mentünk kipróbálni még egy ilyen retro játékot. Mondom, hát ha akkor valami plüss összejön a Mercinek. Aztán miután kijátszottuk magunkat, kinyitotta a vitrint a csávó, és visszatette ugyanúgy azt a játékot, ahogy volt, ezt a plüssdínót. Mindig már majdnem leesett, tudjátok, mindig így van, hogy ott van a szélre, már majdnem leesik, és akkor meg akarod próbálni, hát megpróbáltuk egyetlen egyszer, nem sikerült, bár kijebb tolta, és majdnem, és ja, utána visszatette. Az a lényeg, hogy nem költöttünk el sokat, kb. Így az összesre 500-at azzal a pisztollyal együtt. Próbált megért, itt meg egy ilyen polipos étterem van, nézzétek meg. A játék kedvéért. Igen, hát ha már itt vagyunk, akkor mi is át akarjuk élni ezt a játékszellemet. Tudjátok, itt azt vettük észre Japánban, hogy ők eléggé szeretik ezeket a képregényeket, mangákat, ugye erről már beszéltünk, játszani nagyon szeretnek, picit kiszakadni a valóságból. Ez is egy olyan hely, ahol tengergyümölcseit lehet enni. Jó. Kis pálcikára szólt valami, aha, jó. Biztos, hogy figyelemfelkeltő. Igen, de itt minden, szóval annyira jó hangulata van, tényleg. És nézzétek meg, hogyha megnézitek, akkor ott ülnek az asztaloknál, van egy ilyen meleg platni, és ott magának melegen tudja tartani ugyancsak a kaját, ez is tök jó. És akkor itt vagyunk abban az utcában, ahol ezek az autentikus éttermek vannak itt, amik az 50-es évek Japánját idézik, és most ezen fogunk itt végigmenni, ez egy fedett utca, és vannak itt kocsmák, éttermek, és retro játéktermek is. És itt is megint egy retro játékterem. Nézzétek meg, hogy milyen régi videójátékokkal lehet itt játszani. Azt a mindenit neki. Ezek a játékok pedig a 80-as, 90-es éveket idézik, ugye a Nintendo, Super Mario, meg ilyenek, a Super Mario is ugye Japán, tök jó hangulat van. I can make a sentence and nothing makes sense. We had our moments, I relive now, again and again. You are like a solar eclipse on my lips, like hiccups, wreck the voice. Csak egy utcával jöttünk kijebb, arrébb a sétáló utcától, és itt már nyugalom van, lehet nyugodtan közlekedni a járdán, nem kell senkibe se elesni vagy megbotlani. Megyünk vissza most már a kocsihoz, és akkor indulunk tovább. Megérkeztünk Kiotóba, körülbelül 40 perces útra voltunk tőle, autópályán jöttünk, hogy megspóroljunk egy órát, és ezért olyan 12 eurót fizettünk. Hát a városba a behajtás nem volt egyszerű, vagyis hát ehhez a látványossághoz, ahova szeretnénk menni, mert rengetegen voltak az utcán, úgy kellett félre oszlatni a tömeget, mint
Mózes a Vörös-tengert az autóval, és beparkoltunk. Ez egy olyan lockplate nevű rendszer, beparkolsz, és akkor fölemelkedik ez a fém lemez ott, ami az úton van, és csak akkor tudsz kihajtani, miután kifizetted a parkolási díjat. Ez így működik. Gyönyörű szép idő van, láthatjátok, hogy Rövidújjúban vagyunk, 23 fok, és nagyon melegen tűz amúgy a nap, hogy éppen ránk süt. Jobbra-balra, ahogy megyünk felfelé, utcai árusok vannak, árulnak kobemarhát, akkor ilyen kis batyukat, azt a polipot, amit kóstoltunk múltkor, úgyhogy nagyon finom illatok terjengenek a levegőben. Ide értünk a Fushimi Inari Taisha szentélyhez, ami Kiotónak az egyik legismertebb és leglátogatottabb szentélye. Az Inari Isten tiszteletére épült ez, és jelenleg az első torikapu előtt állunk, ami a szentély területére enged be minket, és ugye beszéltünk már a torikapuról, hogy ez egy ilyen határvonalként funkcionál. Inari Isten egyébként a rizs, a jólét, a kereskedelem és a termékenység kamija, azaz istensége. Beléptünk a szent helynek a területére, és ugye ezt már megtanultuk itt, hogy rögtön tisztulással lehet kezdeni. A füstölőt még nem láttam, viszont a kezedet rögtön meg lehet mosni. Most jelenleg rituálé folyik itt bent a főszentélyben. Ez is nagyon érdekes és izgalmas, ahogy háttal van ugye a szertartás vezető, és mögötte pedig ott ülnek és imádkoznak az emberek. Itt a kapu előtt láthatjuk, hogy 2 róka áll, akik Inari Isten hírnökei. Ezek a rókák védelmezik és őrzik a szentélyeknek a bejáratát. És rengeteg ember vásárol ilyen kis miniatűr torikaput, és ráírja a japán írással az ő kívánságát, és ide ki lehet akasztani. Ugye jelenleg most itt úton vagyunk a főszentélyre, a hegy tetejére, és nézzétek meg, hogy konkrétan majdhogy nem már egy alagutat alkotnak ezek a torikapuk. Több ezer van itt, és a legtöbb az adományokból készült ide el. Több 100 000 forint és több millió forint között mozognak az árai ezeknek a torikapuknak. És hogyha megnézitek, itt visszafele lehet mindegyik torikapun látni az írást, hogy ki ajándékozta ezeket ide ennek a szentélynek. Japánban van a sintoizmus és a buddhizmus, azon felül van még a kereszténység, illetve egyéb vallások. Japán ősi hagyományos vallása a sintoizmus, ami a természeti istenségek tiszteletén alapul. Középpontjában a természet, az ősök tisztelete és a harmónia áll. Sok japán számára a sintoizmus inkább életmód és kulturális hagyomány, mint dogmatikus vallás. A másik fő vallás pedig a buddhizmus, ami Indiából származik, és Kínán, valamint Korán keresztül érkezett ide Japánba a 6. század környékén. Lényege a szenvedés megszüntetése, a megvilágosodás révén. Japánban különféle buddhista irányzatok, például a zen és a tisztaföld buddhizmus népszerűek. Illetve a Merci említette még a kereszténységet, ami a portugál misszionáriusok által került ide be az országba a 16. században, és ugye emlékeztek, hogy beszéltünk az Edo korszakról, amikor nagyon lezárták Japánnak a külső határait, hogy ezek a misszionáriusok ne terjeszthessék tovább a kereszténységet itt az országban, ezért is maradt meg a buddhizmus, illetve a sintoizmus. Az emberek itt több hitrendszert is követnek egyszerre, ezért van az, hogy körülbelül 70-80% sintoizmus hívő, 65-75% buddhista, 1-2% keresztény, és 1% marad a többi vallásnak. Szóval a japán elsődleges vallása a sintoizmus nem a dogmatikus tanításon alapul, hanem inkább a hagyományokon, illetve a rituálékon. És vannak ennek a vallásnak különböző jelképeik, mint például, amiről már beszéltünk, a torikapu, a kagami, ami egy tükör, ami a tisztaságot jelenti, és Isten jelenlétét szimbolizálja, mivel visszatükrözi az ember lelkét. Gyakran megtalálható ez is a szentélyekben, a kami jelenlétének jelképeként. Ugye a kami az a sintó isten. Illetve van még a shimenawa, ami egy szalmakötél, itt is láthatjátok, hogy van egy például. Ezek a szent helyeket, fákat, sziklákat vagy építményeket
övezik, és kijelölik a kami jelenlétét. Védelmet nyújt a gonosz szellemek ellen, és figyelmezteti az embereket a terület szentségére. Aztán van az o-memory, azaz az amulettek, amit különböző szentélyekbe szoktak elhelyezni, így szerencsét, egészséget, jólétet vagy biztonságot hozhatnak a viselőjüknek, ha ezt éppen viselik, vagy egy szentélybe elhelyezik. Illetve a sintoista szentélyeknél találhatóak rókaszobrok, ezt itt láthatjátok mögöttem, van rájuk kötve egy ilyen piros kötény oda a mellrészükre, és ezeknek a kicunéknak, azaz rókaszobroknak a szájában gyakran láthatóak különféle tárgyak, amelyek mind Inari istenhez, a rizs és a jólét kamijához kapcsolódnak. Több ezer kami van egyébként, ilyen istenség. Ezek a tárgyak szimbolikus jelentéssel bírnak, és a kicune szerepét jelképezik, mint Inari hírnökei és védelmezői. Ezeknek a tárgyaknak különféle jelentésük is van, ilyen például a kulcs, ami a rizsraktáraknak a kulcsát jelképezi, és a gazdagság, bőség és jólét szimbólumát. Mivel a rizs Japánban hagyományosan az élet és a gazdasági jólét alapja volt, sokszor ugye fizetőeszközként is funkcionált, ezért áldását kéri, hogy a raktárak mindig tele legyenek. Aztán van a gemoku, tekercs vagy papírtekercs, amikor elhelyezik ezeknek a rókáknak a szájában. Ezek bölcsességet és tudást jelképeznek, valamint láthattuk, hogy tesznek még gyöngyöt is, vagy gömböt a rókáknak a szájába. Ezek spirituális energiát, áldást és védelmet jelképeznek. Azt is szimbolizálhatják, hogy a kicune őrzi az emberek jólétét és biztonságát. De szép kilátás van innen, és még nem értünk fel. Nézzétek meg, ez a nagyváros itt, Kyoto, az egykori fővárosa Japánnak. Úgy néz ki, hogy lassan felértünk. Ugye láthatjátok, hogy itt nem csak egy szentély van, hanem rengeteg. Most érkeztünk meg ténylegesen a végéhez. Körülbelül másfél óra volt, de csak azért, mert rengetegszer meg kellett állni, és szerintem nagyon megérte feljönni. Most már elmondhatjuk ezt is. Egyébként, hogy egy kicsit pontosabbak legyünk, nem több ezer, hanem több mint 10 000 kapu található itt, és a számuk egyre nő az adományozók miatt. Akkor itt folyik a víz a szentélyek mellett, ezt is meg lehet nézni, ide hátra lehet jönni. Ez is annyira mesebeli, hogy itt vagyunk ezek a szentélyek között, csobog a víz, és haladunk lefele a hegyről. Leértünk a főkapuhoz, itt már rengetegen vannak, úgyhogy ha képet szeretnétek készíteni itt, akkor ajánlom, hogy menjetek egy kicsit feljebb. Na de most innentől megyünk tovább Kyoto nevezetességeit felkutatni. Amúgy számomra tökre feltöltő és megnyugtató volt itt körbesétálni, bár annyira nem szeretem én se az embertömeget, és az elején ez elég megterhelő volt, de utána fönt az erdőben a torikapuk alatt sétálni nagyon felemelő volt. Vettünk egy torikaput, az első, amit a Tomi kinézett, az 1000 jenbe került, de sajnos nem volt olyan jó minőség, így össze volt eszkábálva, meg látszott a szög, úgyhogy azt nem vettük meg, de viszont 1200 jennél találtunk egy tök jó kinézőt, és azt vettük meg. Kagylót grilleznek itt, egészen pontosan osztrigát, hát az illata az fenséges, és jól is néz ki. Rengeteg minden van még egyébként, amit Kyotóról el szeretnék nektek mondani, rengeteg világörökségi helyszín van itt,
szentélyek, hagyományok, stb. És ez nem véletlen, hiszen több mint 1000 évig volt Japán fővárosa, egészen 1868-ig. Ezen az utcán csak egyenesen sétáltunk egészen idáig, és még haladunk tovább a belváros irányába, és megint egy sintó szentélybe botlottunk. Nézzétek meg, ugyanaz az egész szisztéma, itt a torikapu, a másik oldalon is van egy torikapu, és itt a szentély bent. És nagyon sok ilyen szentélybe lehet belebotlani Kiotóban, hogyha csak úgy sétálgattok. És most beszéljünk egy kicsit a japán lakásokról, illetve házakról, hogy nagyon jellemző ugye a puritánság Japánban, hogy minél kevesebb dolog legyen elől, szeretik használni a természetes dolgokat, mint például a fát, jellegzetesek a papír térelválasztók, úgynevezett kusuma, shoji ajtók. Ugye ezek az ajtók a tolóajtók, amik átengedik a fényt, és ezt is szeretik a japánok, hogy minél közelebb legyenek a természethez. Minden házban van általában egy úgynevezett tokonoma, egy helység, ahova a kisebb dolgaikat, festményeket ki szokták tenni, de a lakás az teljesen letisztult. Vannak bent ilyen tolóajtós szekrények, és akkor oda szoktak mindent elpakolni, a ruháikat, szóval tényleg semmi nincs náluk elől. A japán otthonokban általában a bútorok is alacsonyabbak. Az emberek gyakran a tatamin vagy az alacsony asztalok körül ülnek, és ágy helyett sokszor egy matracot szoktak használni, amit lefekvés előtt kiterítenek, és amikor nem alszanak, akkor el tudják tenni, és ezeket a tereket másra is tudják használni. És azért is fontos a tereket kihasználni, mert egy lakás az nyilván sokkal kisebb, de még ilyen alkalmakkor is van egy úgynevezett genkon, egy ilyen előtér, egy belépőtér, ahova ugyanis belépsz, és azonnal le tudod venni a cipődet a lábadról, hogy az élőtérbe, ahol laknak az emberek, oda tiszta lábbal léphessél be és mehessél be. És akkor itt a felüljárón pedig láthatjuk a Shinkansen, azaz a japán Super Express vonatot. Ez egy N700-as modell, amely akár 360 km/h is képes száguldani. Fontos megemlíteni, hogy a Tokiói olimpiánál évében nyitották meg az első vonalat 1964-ben, ami Tokiót és Oszakát köti össze, és azóta a nagyobb városokba ilyen Shinkansennel el lehet jutni. 4-5-6 percenként járnak amúgy ezek a vonatok, ez volt most már a harmadik, ami itt alattunk átment, és rendkívül pontos, nagyon biztonságos és nagyon gyors. Ugye mivel Japánban rendkívül sűrűn van földrengés, ezért nagyon fontos és említésre méltó, hogy ezek a vonatoknak a rendszerei fel vannak szerelve egy földrengés előrejelző rendszerrel, ami, hogyha földrengést észlel, akkor megállítja a vonatokat, így garantálva az embereknek a biztonságát. Az első vonal az volt a Tokaido Shinkansen, amit megnyitottak a Tokiói olimpia évében, és nézzétek csak, megint jön egy, itt most alattam fog áthaladni, egész gyorsan közeledik már, és ahogy bemegy az alagútba, még fel fog gyorsítani. Fantasztikus ezt látni, annyira áramvonalas. Ha már nem is utazunk rajta, már pedig az autóbérléskor egy picit úgy nézett ki, hogy ilyennel kell, hogy közlekedjünk, annyira nem bántuk volna, de nyilván így autóval sokkal gördülékenyebben tudunk haladni, és olyan helyekre is eljuthatunk, ahova mondjuk vonattal annyira nem lenne egyszerű. A több mint 50 év alatt egyetlen baleset sem történt műszaki hiba miatt, mert ezeket folyamatosan karban tartják. Másodpercekben lehet mérni a késést, és hogyha esetleg valaki öngyilkos akar lenni a vonat előtt, vagy öngyilkos, akkor a késésnek, illetve a balesetnek a kárát azt a családnak kell kifizetni. Van egy takarító csapata is ennek a vonatnak, aki 7 perc alatt képes kitakarítani az egész vonatot és felkészíteni egy újabb indulásra. Hát itt tényleg csodák történnek ebben az országban. How do I touch you? How do I reach you? Tell me stories, fighting lights, I believe. Ez pedig itt, ahogy igyekszünk fel a templomhoz,
egy japán temető. Ez is olyan furcsa, hogy itt vagyunk a hegyoldalba, sétálgatunk, és itt vannak a sírok. Ugye jóval kisebb sírok vannak itt, hiszen most keresztül jöttünk a mauzóleumnak a területén is. Érdekes így ezt látni szerintem. Ez itt a Kiyomizu-dera. Kiotónak az egyik leghíresebb buddhista temploma, 778-ban alapították, azóta többször leégett, és a mostani formája a 17. század óta van. 1994 óta ez is a világörökség része, ahogy itt Kiotóban még nagyon sok minden. Különlegessége, hogy itt van egy vízesés, az Ottawa, ami itt a szentély alatt 3 részre oszlik, és az ide látogatók poharak segítségével ihatnak a vízből. Az egyik az boldogságot ad, a másik hosszú életet, a harmadik pedig sikert a szerelemben, de csak egyből érdemes inni, ugyanis hogyha többből iszol, akkor az mohóságnak számít, és rossz szerencsét hoz. Moon, I'm there soon. I'm leaving quite early tomorrow morning. Undercover, baby, is what you ask of me. Ha szeretnétek bemenni ebbe a gyönyörű Kiyomizu buddhista templomba, akkor 500 ilyenbe kerül a felnőtt, és 200-ba a gyerek, és csak készpénzzel tudtok fizetni. Shooting star, I'm without a safety net. Give me a ride. I'm going far beyond where the sun sets. És most sétálunk le a Gion negyedbe, ugye ez az egyik legismertebb gésa negyed Kiotóban, és ilyen helyes kis utcákon megyünk keresztül, rengeteg ember van, de ennek ellenére tiszták az utcák, és viszonylag még jól is lehet közlekedni, tehát elég előzékenyek az emberek, és van nagyon sok üzleti, étterem, sütögetnek az utcán, ilyen nyásra húzott mindenféle húsit, zöldséget, édességet csinálnak, és annyira finom illat járja be ezeket az utcákat, hogy az leírhatatlan. Sétálunk itt tovább lefele, itt már egy kicsivel kevesebben vannak, még mindig nagyon sok a beöltözött ember, ugye kimonókat vesznek, húznak magukra és úgy fotózkodnak, és itt mellettem pedig egy buddhista pagoda van. Dear, I'm no longer scared. Glow brings me comfort. I'm filled with light. Tiptoe dance with me. Ez itt már a Gion negyed, és mögöttem pedig a Gion Kagai Art Múzeum, ahol gésa előadásokat szoktak tartani, illetve különböző művészeti kiállításokat szoktak tartani. Most egy nagyon különleges világba csöppentünk bele, a gésák, azaz a geikoknak a világába. Ezek itt mind körülöttem gésaházak. A gések szerepe a 7. századra vezethető vissza, amikor Japánban a különböző vallási és udvari ceremóniákon szórakoztatók, szerzetesek, szerzetes nők és különleges előadók léptek fel. A gésák elődei azonban a 13. században kezdtek kialakulni, és eredetileg férfiak voltak, akiket taikomochinak vagy hokánnak neveztek. Ők a szamurájok és a nemesek szórakoztatói voltak, akik tánccal, zenével, mesemondással és versekkel szórakoztatták a közönségeiket. A 18. század végére pedig megjelentek a női gésák, és fokozatosan átvették a szerepet a férfiaktól. A női gésák, akiket japánul geikóknak hívunk, eleinte teaházakban, vendéglőkben szórakoztatták a vendégeiket, és az általuk nyújtott művészeti előadás emelte őket az arisztokrácia és a gazdag kereskedők társaságában népszerű szórakoztatókká. Ők nem csupán előadó művészek, hanem az etikett, az udvariasság és a hagyományok őrzői is, akik az elegancia és a kifinomultság szimbólumai. Na de a gésává válás az nem olyan egyszerű, itt sokszor már 16 éves korukban elkezdik a nők kitanulni ennek a művészetét.
Az első szakasz a shikomi, amikor a tanulók gyakornokként kezdenek, és részt vesznek a gésaház mindennapi munkáiban, megtanulják a fegyelmet, és bevezetést kapnak a gésák életmódjába. Ezután következik a minarai, ebben a szakaszban a tanulók már részt vehetnek a teaházak eseményein, ahol megfigyelőként tanulhatják meg a művészeti és társalgási készségeket. A harmadik szakaszban ők lesznek már a májkók, amikor szoros képzésen mennek keresztül, táncot, zenét, éneket és teaszertartást tanulnak. A teljes képzéshez körülbelül 5-6 év kell, végig kell járni ezeket a szakaszokat, és csak utána válhatsz gésává. A gésák és a májkoknak a ruhái szorosan tükrözi a tapasztalatot. A gésák azok valamivel egyszerűbb kimonókat viselnek, nincsen hajdísz a hajukban, a májkoknak pedig általában több a hajdíszük, és a ruhájuk is nehezebb és díszesebb. Ugye, ahogy már említettem, Gion az egyik leghíresebb gésanegyed, hiszen nem csak egy gésanegyed található itt Kiotóban, hanem több is, de itt a Yasaka szentély közelében találhatóak meg a legismertebb teaházak, és itt lehet a leggyakrabban gésákat, illetve májkókat is látni. Ezen kívül híres gésanegyed, illetve gésa utca még itt Kiotóban a Pontocho, a Kamishichen, a Miyagawaho és a Gion Higashi. És el tudod-e azt mondani, hogy miért viselnek az arcukon fehér alapozót a Ugye a gések? fehér alapozó, hogyha jól tudom, akkor azért van, mert így gyenge fénynél, akár gyertyafénynél is jól láthatóvá tette az arcukat, és a tisztaságot szimbolizálja. És ugye ez is a hagyomány része, ami korábbról fennmaradt, hiszen régen az előadások közben gyertyafény mellett tartották ezeket a rituálékat. Igen, illetve az arcuknak a vonásait is kiemeli ez a fehér alapozó. És azt te tudod, hogy miért viselnek több hajdíszt a májkok, mint a gések? Hát, hogy felhívják magukra a figyelmet, mivel nekik még nincs annyi tudásuk, ezért valamivel fel kell kelteni az érdeklődést. És mondtad, hogy a hajuk is sokkal díszesebb, nem csak a hajdísz, ha több benne, hanem sokkal nehezebb is azt megcsinálni, az ő hajukat, igaz? És ezért egy kemény papárnán alszanak, aminek az a japán neve, hogy takamakura. És ugye ez azért kell, hogy ne aludják el a hajukat, és biztos, hogy rohadt kényelmetlen lehet egész végig egy ilyenen aludni. És hogyha aki látta a Gésa emlékiratai című filmet, az tudja, hogy miről van szó. És mindig mondjuk, hogy gésaház, gésaház. Van ezeknek valami nevük is egyébként? Úgy hívják ezeket, hogy okiák, és ez mindegyiknek van egy vezetője. Na, ők azok, akik támogatják a gésákat, ugye megveszik a különböző ruhákat, hajdíszeket, mindent kifizetnek nekik, és amikor ezek a májkók gésává válnak, akkor vissza tudják törleszteni, mert utána már kapnak a szolgáltatásokért fizetséget. És ugye említettem nektek korábban a Gion városrészre, hogy miért is van itt. Ez itt a Yasaka szentély, és ehhez közel van a Gésa negyed, ugye? Most jelenleg is ugye ott állunk, és megpróbálunk bemenni megint csak egy kis utcába, hát ha látunk egy gésát. És nézzétek meg, hogy milyen kis sikátorban, ilyen kis keskeny utcán megyünk végig. Hát így már érthető, hogy miért a belépőknél egy tolóajtó van, nem pedig egy kifele vagy befele nyíló ajtó. Ugye befele azért nem, mert akkor az ugyancsak helyet veszel, és kifele meg azért nem lehet nyitni, mert hát ott meg az utca van, úgyhogy így úgy oldották meg, hogy egy tolóajtó keresztül lehet kibejárni. Láthattátok az előző képeken is már, hogy van mindenhol kifüggesztve egy ilyen lámpás, ez egy gésa vagy teaháznak a lámpása, és hogyha világít, akkor fogad vendégeket, hogyha nem, akkor pedig vagy zárva van, vagy nem fogad vendégeket. Itt vagyunk egy gésa szobor alatt, és megyünk mindjárt át a hídon, és meg fogjuk nektek mutatni, hogy ott azokban a szalonokban milyen jó belátás van, és hogy lehet látni, hogy ott esznek, illetve teáznak az emberek. Ugye itt bejöttünk a Pontocho utcájába, és itt láthatjátok, hogy mennyi piros lampion világít. Ugye, mint említettük, ez nem csak a gésáknak a házát, hanem a teaházakat, illetve éttermeket is jelölik. Még a motoroknak is külön parkoló van létrehozva, hiszen nagyon sokan laknak itt is Kiotóban, ilyet már nem először látunk. Itt kell bemenni a kis motorral, és nézzétek meg, külön szektorok vannak, és
az adott időtartamra itt is ugyanúgy, mint egy autóval fizetni kell. Egy Okia arról ismerszik meg, hogy ilyen fatáblák vannak a bejárat mellett kitéve, és ez jelzi azt, hogy annyi fatábla van ott kitéve, ahány fő lakik abban a házban. Vannak kisebb okiák, vannak nagyobb okiák, és a házról egyébként sem a címeren kívül, mert olykor a háznak a címere ki van téve, észre sem veszed, hogy az egy okia, hiszen ezek rejtve működnek. Nyilván minél nagyobb az okia, minél több a lakója, annál kevesebb az egyfőre jutó költség, és így annál többet tud egy Maiko vagy egy Geico félretenni. Hát újra itt vagyunk Kiotóban, hiszen annyira tetszett nekünk, hogy muszáj voltunk megállni visszaúton is, de nem csak ez az oka, hanem az, hogy szeretnénk még nektek annál sokkal többet megmutatni, mint amit az előző videóban megmutattunk, hiszen ennél sokkal több Kiotó, hát gyerünk! Most újra a Gion negyedbe igyekszünk. Már több Geikót is láttunk, és azt is láttuk, hogy milyen papucsot viselnek. Ez az úgynevezett okobó, ami különleges mozgást és tartást igényel. Nagyon kecsesen tudnak benne mozogni, és láthattuk azt is, hogy hátul az a lepel, neki például az előzőnek nem lógott le, az azt jelenti, hogy ő Geico, mert a Maikóknak általában egy hosszabb lepel van hátul, és így is meg lehet őket különböztetni. Fontos az, hogy a gésák azok nem prostituáltak. Van egy kérdéses része a gésa létnek, mégpedig a mizuage ceremónia. A gésa jelölt mizuágéjára a gésaház vezetőjénél lehetett licitálni. A férfiak licitáltak a gésára, és akit a gésa kiválasztott, azt megajándékozta egy ekubu nevű süteménnyel. De ez a mizuage ceremónia nem számított prostitúciónak a gésák részéről, hiszen ez a további tanítatásukat, meg a jövőjüket fedezte, ez az összeg, amit felajánlottak. És ami miatt még sokan mondják, hogy a gések prostituáltak, mivel a II. Világháborúban volt egy olyan időszak, hogy ide jöttek az amerikai katonák, szórakozni akartak, és a prostituáltak rájöttek arra, hogy hát akkor én most beöltözök gésának, hát ha több pénzt fogok kapni, és emiatt van az, hogy összekeverték őket, mivel az amerikaiak azt hitték a prostituáltakra az öltözékük miatt, hogy ők a gések. Ez pedig itt már a Yasaka szentély, amit a 7. században alapítottak, Kiotónak az egyik legismertebb sintó szentélye. Ezt a szentélyt főleg a járványok és a betegségek elűzésére szentelték fel, de a jó szerencséért is lehet imádkozni. Van egy fesztivál júliusban, a Gion Matsuri Fesztivál, amit eredetileg több száz évvel ezelőtt a járványok és a betegségek elűzése miatt rendeztek meg. Ez a fesztivál több száz évre nyúlik vissza, és ekkor az emberek díszes ruhákat vesznek fel, és felvonulnak az utcán. És ez a központi helye ennek a fesztiválnak. És itt pedig mögöttem esznek a kimonóba öltözött gésák, akik amúgy turisták, mert itt is rengetegen öltöznek be, ki lehet bérelni. Haladunk visszafele a kocsihoz, és ez pedig itt már a Nishiki piac, ami több mint 400 éve működik itt Kiotó belvárosában töretlenül, és nagyon-nagyon népszerű a helyiek, úgy, mint a turisták körében is. Több mint 100 üzlet vagy stand található itt. Eredetileg a 16. században alapították, és halpiacként kezdte a pályafutását ez a piac, aztán kinőtte magát, jöttek a fűszerárusok, az édességárusok és egyéb árusok is. Tök jó, fedett, tehát esőben is látogatható, hogyha itt jártok Kiotóban és esik az eső, akkor ide mindenképp látogassatok el, és ne feledjetek el éhesnek se lenni, hiszen az illatok, amik itt terjengenek, biztos, hogy meg fogják hozni jobbnál jobb
kajákra azért vágyottak. Arigato! Ez egy tradicionális zöld tea, ugye hát mi mást is kóstolnál itt. Nagyon jó. Nagyon népszerűek itt az úgynevezett szampuruk, a mintaételek, amiket az üzletek kirakataiban látunk. Ugye ezek azért kellenek, hogy ha nem érted meg, hogy mi van kiírva, akkor is tudd, hogy hogy fog kinézni a kaja, vagy esetleg ha tudod, akkor még inkább meghozza az étványodat a látvány. Thank you. Arigato! És akkor eljöttünk egy újabb különleges helyre itt Kiotóban, méghozzá az Arashiyama bambuszerdőhöz, ami egészen a helyenkorig nyúlik vissza, a 700-as évek végéig. Ezt eredetileg nagyon szerették a nemesek és a császárok is. Ide jártak pihenni, feltöltődni, üdülni, mára pedig turista látványosságán nőtte ki magát. Az erdőt egyébként eredetileg spirituális helynek tartották, és van is itt a közelben egy szentély, amit még az 1300-as években alapítottak. És ezt nézzétek meg, hogy milyen vastagok, itt a kezem, így, a Tomi is mindjárt ide jön, és megmutatja, hogy ilyen nagyon-nagyon vastagok ezek. Ez volt Japán 3 arca. Neked melyik tetszett jobban? Írd meg kommentben. Találkozunk a következő részben. Sziasztok! It's better we leave it all behind.